Üdvözlök mindenkit a Tulajapályán második évadában. Ez az új helyünk, a Zsámbéki Driving Camp. És hát az előző pálya is sokaknak feladta a leckét, főleg ugye a vízes műgyanta, ezért most egy hosszabb, lendületesebb pályát raktunk össze, de a gyantát ebből sem spóroltuk el. Ezen a pályán egy rendes, hosszú célegyenesünk van, ami azért jó, mert egy kicsit ki lehet húzatni az autót. Viszont itt van egy domboldal, amiben nem szeretnénk, hogy a sikán miatt beleessetek, ezért beépítettünk két extra lassítót azon túl, ami ugye eredetileg is itt van. És hogyha ebből kibújtatok, lehet menni föl az emelkedő kanyaríven. Ugye az a probléma, hogy amikor az ember nagy gázzal jön felfelé, nem egészen látja, hogy hova fog beesni, hiszen ez itt nem a pálya hivatalos része, ez csak egy átkötő szervízút, mi bójáztuk be, hogy erre kelljen menni. És aki rajta meri hagyni a lábát a gázon, és lemeresni az aljába, ott, amikor beterhel az autó, viszonylag nagy tapadása van, gyorsan el lehet fordulni. A jó kis gonoszkodó szlalom most sem maradhat ki, ezúttal is vizezzük, viszont nem használunk gyantát, csak kizárólag aszfaltot. Viszont ott van egy nagysebességű sávváltás, ahol egy gyantás szakaszra kell sávváltani, ami azért jó, mert az autó az utolsó terhelésváltást már a vizes gyantán végzi, ezért ott bizony rendesen korrigálgatni kell. A pálya vége talán a legtempósabb, ezért építettünk egy lassítót, és ezzel a bójasorral behúztuk a versenyzőket belső ívre, hogy olyan nyomvonalon menjenek, amin a legkisebb az esélye a kicsúszásnak, mert nem akarjuk, hogy felboruljanak a partoldalon. Viszont aggódni nem kell, tempó azért lesz. Volt, akit 104-es tempót ért el. Viszont ha már itt vagyunk, csavarunk egy picit a formátumon is. Nagyon sokan mondtátok, hogy adhatnánk két éleskört a versenyzőknek. Úgyhogy ezentúl a gyakorlóköröket nem mutatjuk. Húzod betőre, mert átbukkanunk a semmibe. Így. Viszont mindenki két éles menést kap, ami azért jó, mert a jobbik idejét vesszük figyelembe. Viszont a bólya döntés ugyanúgy 5 másodperc büntetéssel jár. És mivel az egész Tulajapályán arról szól, hogy titeket, az olvasóinkat és a nézőinket is bevonjuk a mókába, ezért ezentúl közönség előtt vesszük fel az epizódokat, ezeket majd jó előre bepromózzuk, és korlátozott létszámban lehet jönni a pálya mellé, okoskodni, világ megváltani, vagy csak drukkolni. Vigyázni kell, azt tudjátok Geriről, hogy ő tud vezetni, civilbe S2000-re nyomja ám. És hogyha már az új évadra összeraktunk egy új pályát, kell egy új referencia idő is, és hát elhívtam kis Norbit, kétszeres Európa-bajnok kamionversenyzőket, aki nem kamionnal érkezett, hanem egy dízel Skoda Octaviával. De hadd támadjalak le az elején. Hoztál egy M6-os BMW-t is, viszont ahogy végigmentünk a pályán, azt mondtad, hogy lehet, hogy ez optimálisabb lesz. Igen, szia Ante, és üdvözlöm a nézőket, és valóban hát egy nem könnyű pályát sikerült felrakni. Vannak rajta gyors részek is egyébként, ahol biztos, hogy az M6 előnyben lenne, viszont ott középen a szlalom és a visszafordulások az viszont nagyon szűk, úgyhogy inkább menjünk neki a Skodával. A kamionversenyzésről ismertelen meg úgy igazán az ország, viszont neked vannak mindenféle márkakupás és pályaautós előzményeid. Igen. Milyen eredményekkel mentél ezekben? Ez már nem mostanában volt, ugye 2005-ben kezdtem el autóversenyezni, Astra Kupa, Clio Kupa. Igen, a Clio-ra emlékszem. Szátleon Kupában is versenyeztünk, ugye Weber Gábor ellen, Mihelis Norbert ellen. Mihelis Norbi ellen is mentél, igen. És utána jött a 2008-as gazdasági világválság, akkor egy picit az én karrierem is. Jó pontra került. Takarékra váltottunk, ugye akkor Suzuki Kupa volt, és 2011-ben kezdtem el kamionozni. Úgyhogy jó volt, mert ezeket a magyar bajnoki címeket sikerült megszerezni. Csak hát nehéz, az autósportban nehéz érvényesülni. Úgyhogy nagyon jó a kamionában, örülök annak is, mert jó az autó, erős, hátsó kerék meghajtása, amit én nagyon szeretek. Sokat megyünk a pályán, tehát egy hétvégén 4 versenyfutamunk van. És hát tudunk menni egy Európa bajnoki címért, ami pedig hát igen, az mindig jó. Ugye az új formátumnak az a lényege, hogy a próbaköröket nem mutatjuk meg, viszont minden versenyző két mért kört kap, és a jobbik számít. Úgyhogy ez a két mért kör most neked is jár. Okay. És kérlek, érezd jól magad. Valamilyen trükk esetleg, gumnyomással játszottál, üres tank hasonlók? Hát igen, most jöttünk, direkt nem tankoltam meg az autót, úgyhogy alig van benne, lehet, hogy a második körben már baj van ezek az üzemanyaggal, de más nincsen. Más vannak az, nézőink, segítenek kitolni. Tök jó, köszönöm. Jó. Rajtautomatikával indulunk. 2 literes dízel Skodában van rajtautomatika. DSG váltós, úgyhogy egyébként váltó, tök jó benne. Thank you.
büzösük. Aha, az előbb ez. Gyerünk, Skodri! Gyerünk! Gyerünk! Az időd 1.14, 5.39. Mondanám, hogy jó vagy rossz, de hát tiéd az első, úgyhogy nem tudom. De volt egy bólya érintésed, úgyhogy 1.19. Hogy volt ott az első szalom után, hogy visszafordultam először jobbra, ott belül? Vagy? Igen, megjelöltük a kék bólyával, igen. Oké. Az nagyon nehezen látszik, mert ugye az itt van lent melletted, és ez... Igen. De majd próbálom nyújtogatni a nyakamat, hát, hogy nagy autót vettél. Na mindegy, hogy érezted, milyen volt? Hát jó volt egyébként. A rajt nem lett jó, mert nem tudtam, hogy most fog-e váltani magától az autó, vagy nem, pedig rajtautomatikával indultam. Ugye? Ez egy dupla kuplungos váltó, ugye? Igen, ez a DSG-s. Úgyhogy a 2 literes dízes Skodában is van rajtautomatika, ki is írja, amikor nyomod a féket, meg a gáz ki is írja, hogy launch control program aktív, vagy valami ilyesmi. Ugye launch control, ebédvezérlés. Csak aztán a váltás meg valahogy nem lett jó, lehet, hogy nekem kellett volna váltani. Na mindegy, majd azon próbálok most javítani, hát meg a bólya döntést megpróbálom elkerülni, de jó volt. Én próbáltam egyébként fix-2-ben mentem végig, és inkább a lent betörzésére törekedtem. Nem tudom, hogy a belegangolás vagy az automata magára hagyása a jó döntés, nyilván te ebbe azért kompetensebb vagy. Azt vettem észre, hogy én is próbálnék 2-esbe menni, de hogyha valahol meg elgyorsítok, fölvált a kocsi 3-asba mindenképpen, hiába, hogyha a manuális módban van, akkor is elváltja, és akkor utána visszaváltást kell nyomogatnom a kigyorsításhoz. Értem. Na jó, hát azért ez nem egy sportprogram van ezen a váltón szerintem ebben a kocsiban. Nem, ez inkább tényleg arra van szerintem hangolva, hogy a lehető legalacsonyabb fordulaton nyomatékból autóz vele, hiszen a vevők azt szeretik. Hát meg utcán ilyen 4,5-4,7 literes fogyasztással el lehet járni ezzel az autóval. És nekem mondod Priusosnak. Azért az szerintem az komoly, az jó. Jó, van még egy lehetőséged, ez is éles kör, és akkor nézzük meg, hogy mennyi a vége. Megpróbálok élni vele. Vigyázz, de hogy túl melegedjen! Csak nem. Meg hát igen, végig kéne érni. Még 15 km hatótávolságunk van. 15 km? Még 15 km van. 3, 2, és indexelés. Gyerünk! Most volt bója? Nem volt bója. Kis Norbi, kókuszdió, a konklúzió. Szóval... Ezt odaadom, igen. Jó markolászni valami hengereset, igen, azért megnyitottja a férfi embert. Szóval... Megvolt a második kör, mit gondolsz? Jobb lett, rosszabb lett? Szerintem jobb lett, mert hogy jobban eltaláltam a fokozatokat, meg azért egy picit bevállalósabban mentem ott a gyors részen, mert azért ott azon a bukkanón átmenni, és oda lejjelkezni... Azt hittem, elemelkedsz! Azért az jó! De ennek örülök, hogy...
Mert azt hittem, hogy csak én fosok be tőle, hogy megyek fölfele, és nem látom, hogy hova megyek, és egyszer csak eltűnik alul az út, de hogyha te is, akkor azért úgy, nem. Akkor sikerült valami jót csinálni. Jó, igen, az egy nagyon-nagyon jó része a pályának, mert ezt nagyon meg kell tanulni, és pontosan tudnia kell az embernek, hogy milyen irányba menjen, hogy utána, hogy átbukkan, az úgy valami jó legyen. Ugye milyen jó kis tapadás van az aljában, amikor leérsz, akkor nagyon el lehet fordítani, mert akkor nagyon ott vagy a föl. Utána igen. Meg kevésbé, de... Jó lett, úgyhogy a szlalom részen is bevállalósabb voltam, itt is, meg talán itt a végén is. Bóját sem döntöttem elvileg. Nem döntöttél bóját. A másodikban már végre, úgyhogy szerintem az idő is jobb lett, meg szerintem bója se volt. Nehéz megmondani belülről, egyre, mert hosszú a pálya. Egyre kevésbé sajnálom, hogy nem az M6-tal jöttél fel végül. Az egy kicsit ilyen disznójéggel lett volna szegény. Mondhatom az idődet? Igen. 1:12.904. 1:12? Javítottál. Okay. A 2 másodpercet majdnem, és nincs bója hibád. Tehát ez most az új referencia időnk. Ezt kell megdönteni mindenkinek, aki ezentúl a tulajapályán új évadában versenyezni fog. Nagyon köszönöm, hogy itt voltál. Köszönöm szépen. És mivel tudom, hogy te is csúszásban vagy, ezért szerintem le se állítsd, hanem hajrá. És köszönöm szépen. További sok sikert. Élmény volt. Sok sikert a többieknek, akik jönnek. Hát, hajrá. Köszönjük. Te nem autóval motorsportolsz, hanem? Motorral. Motorral? Milyen igen. Motorral? Nekem egy Yamaha YZF R3-am van. Ez egy 300 köbcenti sportmotor. Tippeld meg a következő tulajapályán epizódban szereplő Mini Cooper S idejét, és ha a tiéd a legfontosabb, 10.000 forintos ajándékutalvány nyerhetsz, amely a szakálmetelnár bármely autóalkatrészre, illetve Enolsz olajra váltható be. Tibi egy minit lát és nem bír magával.